Ács József, a hallgatás háza. Eszemben sincs, hogy kiöntsem a szívem, ne tudja meg senki sem, milyen szép volna egy nagyévő vallomás a hazáról, arról, hogy otthon-e, arról, ami gyűlöletes e tájon, meg ami nélkül nem lehet élni. Tátog a hal, mikor partra vonják, s kérdik, mit mesélne a vízről, kinek, a halaknak, minek, kinek, a szárazon lakónak. Röhögnek aztán fejbe csapják, s lódítják a nagy tál paprikás liszt felé, ahol szépen minden a helyére kerül. De jó volna elmondani, mit is és kinek is, és milyen nyelven is üres szavak gyöngyöző buborékait eregetni, édeset vagy keserűt, ki milyen nyelven ért. Nézni, ahogy elpattannak a buborékok, nézni, ahogy bekövetkezik a bármi, hiszen megjósolták a jöttét. Nézni, hogy a nátszövettel bekerített tengerészen, ahová eleséggel csalták a vizek gyanútlan lakóit, körben kihúzzák a hálót, és a rómaiak óta ismert szardíniai módszerrel mind szűkebbre vonják, míg nem pár négyzetméteren már ezernyi haltól forra víz. Néhányan ugyan kiugranak, de partra vonszolják a többit. Nagyság szerint szétválogatják. A legszebb példányok az éttermi konyhára kerülnek, a gazdagok elé. Szép volna, ha lenne halnyelv, de nincsen, csak fuldokló tátogás, mikor a slaggal kimosott kék műanyag ládába csusszanunk. Ugyan, minek is mesélnénk a vízmély növények lakta vidékeiről, ahol elrejtőztek a nálunk ügyesebbek, vagy szerencsésebbek. Odalent van még élet, de minek erről mesélni már? Ez nem az az óra, és maradjon titok inkább, mert ma minden erővel titkolni kell az életet, hogy nem haltunk meg, hogy még élünk, ne tudja senki sem. Élünk, mint apátlan, anyátlan árvák, összekapaszkodva a káoszban, a hisztéria csapásai alatt, és ezt takargatni, épp elménket meg, ha van még, rejtegetni kell, rejtegetni a hazafiaságot, mert maradjon köztünk, a legszebb hazafiság most a józanész. Őrizzétek a titkot, hogy nem haltunk meg, hogy még élünk, ne tudja meg senki sem. A szomszédság már lángban áll, de amit titkolunk, nem adható át. Éd nem foglalhatja el senki sem, ezért fegyverrel nem lehet megvédeni, csak elpusztítani. Ne tudja senki sem.